Mindig is hatalmas nagy Tesla rajongó voltam, mire rájöttem, hogy meg tudom engedni a vietnámi változatát is magamnak. 3 óra hosszára. I can speak a little bit. It's okay, your English is really good. So now it's like we need the app. We have the app here. From app, and now you have the app now. Like, so with the app? Oh yeah, okay. But, That's good, thank you. Opening up another can of worms, try to explain how it feels to be summed up in words. No. Opening up another can of worms, try to explain how it feels to be summed up in words. Na hát akkor kezdjünk is bele, majd később bemutatkozok. Tehát, ha elektromos autó, akkor bizonyára mindenkinek a Tesla jut elsőnek az eszébe. De mi van akkor, ha azt mondom, Vietnam szintén az érre tört? Vietnámról mindenkinek elsőnek a kommunizmus, maximum a kávézás, illetve gyenge valutája jut eszébe. Ugyanakkor ennek köszönhetően az úgynevezett Vingroup Group vállalat 2017 óta elektromos autókat is elkezdett gyártani. A vállalat természetesen kommunizmus mintára, minden egy ebből kezében, ismerős igaz, hotelvállalatok, egészségügy, élelmiszer, oktatás, és most már a fő ágazat az elektromos autógyártási szerepet kapott. A Vingroup Group vállalat miatt egyébként minden a VIN előtagot használja, így a kocsi is VinFast nevet kapta. És ebben a videóban én pedig utána jártam, mi is teszi ezt az autót annyira népszerűvé, hogy már az USA is elkezdte importálni. Ellátogattam a robotok által kezelt gyárba, autószalonokba, hogy mutassák be nekem, viszont elsőnek is egy sofőrrel beszéltem, hiszen ki is tudna életszerűbb infót adni arról, mint aki napi szinten használ a járművet. Wow, that's cool! Yeah, mình thank you for coming. Yeah. Na, mindjárt érkezik is a taxim. Körülbelül 2 perc múlva. Lehet, hogy ez ő lenne? Fogalmam sincs. my name Hai. Hi! Yes, I am from Vietnam. Nice! I Which was part of born here. Vietnam? I was born here. In Ha Long Bay? Yes, I was born in Ha Long Bay. That's And, cool. You're lucky though. It's a really nice place. Yes, very nice place. And how long ago you are a driver? When I drive a long time ago, but this my job here. I work only the only the 6 months year ago. Oh, 6 months. just 6 months ago. Only 6 months ago. But I drive a long time ago. And you drive just Yes. electric cars? No, before I had a petrol car. Is it your first VinFast car? Yes, first I drive first VinFast Uh-huh. electric car. So now the many people choose my car because we have the clear price. I see Because- like everywhere this blue car. This Yes. is the most. I Yes, see all the time like this blue one everywhere. yes, this blue car, yeah, from my company, and we have some. Many different car, Uh-huh. and different color, yeah. But we same, Mhm. we just the same. And how do you? Is it better to be a taxi driver in Vietnam with petrol car, or it's better with electric car? Electric car, Is better. better, yeah. Mhm. Electric car is better. And how many hours do you work per day? How many hours Uh-huh. I work? Uh-huh. I work anytime, but anytime usually I work from the 8 Uh-huh. hour or 16 hour. Okay. Anytime because and I did job Uh-huh. because we have the anytime you want to go, and if you want to come back home, you take care for family, you can come back home, and then you come back for a job, easy. Yeah. That's yeah. easy. Yeah. Yeah. That's really cool. That's Yeah, really cool. yeah, yeah. You charge it during your work. The battery. How do you charge it during your work? So now in my city, Uh huh. so the manage many.
everywhere, anytime. Usually we just only 30 minutes per day. Only 30 minutes. Usually I choose this time from the 10 and 10:30. I'm finished, Okay. and then I'm come back work It's your after. breakfast time. Yeah. After breakfast time. Wow, but Vietnam is so beautiful. Yeah. Wow, it's crazy. Before, when I learn a little bit in the high school, my daughter, she learn English very hard. Yes, and we pay a lot of money for English. I learning English for free. Oh wow. I not to pay for anything. No way. Yeah. Only a little bit learn. We have some service. Uh-huh. We have the water for free. We have the here. This has the same color like the car, Yeah. right? Yeah, and we have free Wi-Fi. Wi-Fi. Well, In Wi-Fi. the car. Yes, in the car. We have the Oh. Wi-Fi from in the car here. You look. You can. We have open and Uh-huh. you get the. That's crazy. I never heard that we have Wi-Fi. You know, no. Why? Because in here we have the Wi-Fi. That's crazy. Yeah. Vietnam has everything. Very good service. Yeah. See, like there is a lot of taxi driver. It's a good work, good job. Be a driver here. With me, I think not enough for the. We work hard everywhere. We need to work hard. It's, Whoa. You know? and Whoa, that's a big cut. Ngoài ra, chúng tôi sẽ được hưởng thêm khoảng 25% trên mỗi cuốc xe. Oh. And you need to pay for yourself the charging. No, we have for free for just charging from the 11 o'clock until 6 p.m. Every time you have for free 2 years. Uh-huh. 2 years for free. Mhm. Hey, VinFast đóng cửa kính. One more time. That's Hey, VinFast hạ kính. Đấy. that's crazy. Hey, VinFast bật nhạc. Hey, VinFast hạ kính. Wow. I do the many job. We do. We do. I do everything. We do everything, yeah. I'm working on the boat, working on sleeping boat. Sleeping boat as a driver as well. No. For only the staff here for sleeping boat in Hạ Long Bay. My thing everywhere we need for the hard work. Yeah.
if you need the money, we have the hard work. You love the work and you love the money. Yeah. You have the money. Yeah. Because if you don't want everywhere, if you don't only stop, you don't find get, you don't nice your job, you never have the money. Yeah. That's smart. Yes. That's smart. Yeah. Yeah. Hey, VinFast đóng cửa kính. Easy. Okay. And this is my wife not begin for the for the job. Yes. Oh, okay. Yes. Only the stay at home and That's nice. Yeah. That's nice. not tonight. Because you know every day we need the money for the food, for the electric, for the water, for the school, not nice. Thank you so much your time. Yeah. Thank You have. Bye. See you later. See you later. Yeah. Bye. Akkor most nézzünk el egy kereskedésbe. Lássuk meg, hogy ott mi van. Na végre! Come on! Ezt bunkának hívják egyébként, ilyen fokhagymás szósz, és így magadnak kell összekeverni ezzel a rizstésztával, illetve ez körülbelül olyan lehet, mint a fassírt egyébként. Ilyen kis húsok. Viszont esküszöm, baromi jó, ez a kedvenc vietnámi kajám. Az első videóm, amiről beszélek, borzasztó kellemetlenül érzem magam, de mindegy. Tehát remélem ez nem fog lásni. Oké, tehát igazából Barbie-nak hívnak. Igazából szerintem már egy éve kezdtem feltölteni videókat, viszont sosem mertem benne beszélni. Én mindig úgy csináltam a videóimat, hogy valaki beszélt benne, én pedig csak magyarul feliratoztam, hogy még kevésbé legyen köze így bárkihez, aki felismerhet. Viszont úgy voltam vele, hogy miért ne? Vietnámban vagyok egyébként, egy éve utazok Ázsiába, azelőtt pedig Amerikában voltam. Úgy gondoltam, hogy miért is ne, csak elkezdem magyarul csinálni a videóimat. Na most ilyen hatalmas nagy üzletelésebben vagyunk, mert nem tudják, hogy fizettem-e vagy nem. De igazából fizettem. Hello, hello. Most éppen ezt a számot, hogy mit akarsz a boldogságból, miért várod úgy? Nem bírom! Szerintem ez korrajjel. Na már 2 óra hosszával később vagyunk, igazából helyileg meg is érkeztünk, fogalmam sincs hova. Meg nem mondom, hol vagyok, valahol a semmi közepén, viszont itt vagyok a gyár mellett, körülbelül olyan 20 kilométerre.
Szóval ki fognak röhögni egyébként, hogy egy szőke lány miért keres itt egy autókereskedésbe. Viszont ez tényleg nagyon érdekes, mert a robotok csinálnak mindent. Hoppá, ott egy rózsaszín kocsi. Jó, mondjuk. Jó, ez azért túlzás. Tehát, ja, igazából fogalmam sincs, hogy hol vagyok helyügyileg. Most be fogok menni, remélem tudnak angolul. És, ja, körbenézünk egy kicsit. Itt most egy kicsit narrálni fogok, ugyanis amikor beérkeztem, akkor derült ki, hogy ők egyébként nem beszélnek angolul, viszont kénytelen voltam így rámondani, hogy oké, akkor jó lesz, ha vietnám, jól beszélünk, semmit se értettem belőle. Can I speak Vietnam? Yeah? Yes. Oké. Okay. Na igen, erről beszéltem, mind a ketten vigyorogtunk, viszont fogalmunk sem volt, hogy mi történik. What's your name? Yeah. My name is Hoa. Ha! Hoa. Hoa! S-O-A. Okay, nice to meet you. Yeah. Đó, để mà khách hàng sở hữu chiếc VF3 này cũng tương đối là rẻ. Đấy, phù hợp với cả kinh tế của đại đa số tất cả mọi người. Có thể bạn là một sinh viên, bạn cũng có thể sở hữu được chiếc VF3. Okay, I didn't understand nothing, but I'm Yeah. sure it's... Wow, cool. How much is this in US dollar? Yeah. Giá xe của chiếc VF3 hiện tại tính theo tiền Việt Nam là 299 triệu Việt Nam đồng. Yay, that looks cool. That's like a girl Yeah. car, right? Yes. Yes. Đây là trong khoang nội thất của chiếc xe VF3. English. Okay. This is the interior of the car. Yeah. Yeah. Gondoltam. Yeah. Na most akkor ezen a ponton én próbálom itt ismertetni az autót, nyilván nem ilyen Weissmann-féle magasságokba fogok törni. Viszont az első autó, amit láthatatok, igazából az a VF3, az a legkisebb modell, amit igazából gyárt ez a cég. Ami nagyon érdekes, hoppá, már lemaradtam, itt már a VF9 van. Jó, várjatok, vissza vagy. Tehát igazából ezt az autót nem is tudnám mihez hasonlítani Magyarországon, mert minden harmadik embernek ez az autója van, de tényleg. Mármint, hogy ez a modell, de tényleg minden feleségnek, minden nőnek ez az autója van. Ilyen rózsaszínben is szoktam látni, de ami a még viccesebb és a legviccesebb volt, egyszer láttam ilyen Dioros változatot is. Vagyis nyilván csak így fel van címkézve, de nagyon sok ember címkézte fel ugyanígy ezzel a Dior matricával, ami szerintem tényleg nagyon vicces. Na és akkor most az alapspecifikációk, ezt figyeljétek. 3,7 millió forintba került teljesen újonnan. Jó, nyilvánvalóan itt egyébként az árfolyam és a valuta az nagyon gyenge. És egyébként baromi kicsi, ugyanis csak egy kicsivel több, mint 3 méter, és igazából töltéssel, egy darab töltéssel 210 km tesz meg. Ennyi specifikációt várjatok tőlem, jó? Ez is több, mint a semmi. Na és akkor most itt érkeztünk meg a 7 üléses változatához, amit igazából Vietnámban, hogyha látsz az utcán, akkor is valaki ül benne, akkor tudod, hogy na, az már valamit így a tejbe aprított. Ami nekem nagyon érdekes volt egyébként, hogy a belső funkciói, amit ezzel a kis bizbasz monitorral tudsz csinálni, az teljesen ugyanaz, mint a VF3-mal. Tehát igazából a belső funkciókat tekintve lényegében ugyanaz, viszont hatótávolsága egyébként Eco módban 530 km, amivel ugye még mindig nem ér fel a Teslahoz. Viszont az újonnan árán meg fogtok lepődni. That's actually crazy. Yes. That's a really cool one. This is a luxury car. Ami miatt viszont ez a modell nagyon érdekes, hogy ezt a modellt kezdték el gőzerővel importálni az USA-ba, viszont ott mivel nyilvánvalóan a Tesla a nemzeti autó, ott annyira egyébként egyáltalán nem szerették, de ez nyilván a vietnámi embereknek hatalmas nagy büszkeség, hogy végre nekik is van egy nemzeti autójuk. És az ára pedig, tekintve, hogy Vietnámban a havi átlagkereset 100 000 forint, 20 millió forint a teljes extrás változata. Jó, egy kicsivel több. A helyiek egyébként teljesen pozitívan álltak hozzá ehhez az áréshez, nyilvánvalóan ez a luxus kategória, viszont az ezelőttiek egyébként havi bontásban teljesen reálisnak tartják. Tehát itt vagyok a kocsiba, 2 percre a kocsival egyedül, nagyon izgultak, hogy olyan minden jó a kocsival. Nem tudják, hogy Suzuki Swifthez vagyok hozzászokva, tehát nekem bármi jó lenne. Ők még ezt nem tudják, hogy én olyan kocsihoz vagyok szokva, ami hogyha kimegy a faluból, akkor elmegy az antenna meg az adójel, amíg be nem érsz a következő faluba. Na de mindegy, hát ez nem olyan. Egyébként nagyon érdekes, hogy ez 20 millió forint, teljesen újonnan, és ez itt számít a teljesen luxus kategóriának.
600 kilométer tud menni egyébként töltés nélkül, és teljesen ingyenes Vietnám területén belül tölteni. Mivel nagyon érdekelt az autógyár belülről, azt tanácsolták a kereskedésből, hogy nyugodtan próbálkozzak be a gyárba, ugyanis teljesen robotizált a gyár. Hányszor mondtam, hogy gyár? Megpróbálkoztam, hogy hát ha beengednek. Na, srácok, mondtam, hogy ezt a videót majd átugoljuk, hogyha itt leszünk. Ezt nem ugoljuk át. Jelenleg itt vagyok, ott a gyár, viszont nem engednek be. You park the car a bit. Okay, so I can park and check around. Thank you. Okay, akkor igazából ezt megoldottuk. Na, akkor nézzük. Ups. Na, le kell parkoljam a robogót. Itt a parkoló. Hoppá, ez meg ne támadjon. Jaj. Oké, na, tehát itt leparkolunk, és állítólag be fognak kísérni, hát nem tudom, meglátjuk. Jó. Ide leállunk. Na hát itt gyorsan átsétálok a tehenek között. Elég autentikus autógyár, ilyet se láttam még. Vietnám egyszerűen csak fantasztikus. Na, viszont a helyzet a következő. A biztonsági őr, aki ugye azt mondta, hogy bemehetek, időközben megkérdeztem, mert ő tényleg körbe akart vezetni, viszont utána kiderült, hogy sajnos a látogatók számára ezen a napon és ezen az időszakban most nem megengedett a látogatás, amit egyébként tényleg nagyon sajnáltam, hiszen 2 óra hosszát vezettem ide, tényleg nagyon-nagyon érdekelt, hogy hogyan néz ki egy autógyár belülről. Na, nem engedtek be sajnos. Őszintén, hogyha eljutott el a videó ezen szakaszáig, őszintén sajnálom, hogy nem adtam ilyen Báji István féle megszakértéseket. Hát igen, nagyon próbálkoztam, de én azért csak lány vagyok, és engem ez igazából csak azért érdekelt, mert tök érdekes, hogy a kommunizmusból mit ki nem lehet hozni. Viszont, mint autó, egyáltalán nem értek hozzá, és egyáltalán nem értek a témához. Viszont szerintem elég érdekes volt látni, hogy Vietnám mit ki nem hozott tényleg a kommunizmusból, és ennyi. Most mehetek vissza. 2 óra hosszat jöttem a semmiért. Na mindegy. Ez ilyen. Mondanám, hogyha tetszett a videó, akkor tetszik el és lájkold, viszont ilyen magasságokban azért még nem törünk. Sziasztok!